van, hát nagy napra érkeztünk a mai nap. Eljöttünk az új motorért. Megy Kawasakivel, az is ezres lesz. Most vagy itt vagyunk a átvételi helyen. Hát igazából nem voltunk bejelentve ma reggel 8-ra, csak hát be vagyok sózva, vagy át kellene venni. Úgyhogy remélem, hogy fognak minket fogadni. Hát úgy tűnik, hogy fogadnak minket. A motor szépen le van támasztva már ide a szalon közepére. Most szépen körbejárom, hogy bármilyen sérülés van-e rajta esetleg, bár nem tartom túl valószínűnek. A motor nagyon szép, úgyhogy továbbra is megerősített az, hogy jó választás volt. Már nagyon várom az első kilométereket. Megnézem közelebbről is, hogy a motor környéken is minden rendben van-e. A motor kiválasztása egy hosszabb folyamat eredménye volt, több helyen voltunk tesztelni motorokat, de ez a motor az, ami minden jellemzőjében, minden tulajdonságában tökéletesen megfelel nekem és a feleségemnek, aki egyébként el is kísért erre az átvételre. Már nagyon várom az első intást, úgyhogy át is megyek gyorsan a pénztárba, még ki kell fizetni az üzembehelyezésnek a díját, és utána minden akadály elhárult az elől, hogy a motor birtokba vegyem. Most kifizettem a 94 ezer forint üzembehelyezést, most szépen átsétálok a motorhoz. A motor vételára természetesen mai nap előtt már rendezve lett, ezt az átírási költséget pedig meghitelezték nekem, úgyhogy a rendszám már felkerült a motorra. Igazából most bemutatom a számlát, és már indulunk is. Na hát nézzük meg az első indítását annak a motornak, szalomból kitolás után, hogy mennyire könnyen indul. Gyújtás, kilométer óra egy kilométert mutat, önindító, és elő is több belőle az a dinamikus erőcsutázó hang, amit vártak tőle. Már az első benyomások is nagyon jók, nagyon szépen veszi a fordulatot, szépen melegszik, nagyon kényelmes rajta ülni. Már várom a nagy túrákat, amiben is olyan sokáig is fogok kezdeni. Na hát akkor nézzük, hogy veszi a sebességet, hogy telnek az első méterek. Szépen csöndben beugrott a váltó és indulás. Az első méterek természetesen a szalon területén történnek, szépen elmegyek a sorompóig, és utána benzinkút, majd irány az első út. Hát nagyon érdekes így az első métereket megtenni, nagyon kellemes. Olyan egyébként, mintha századszor mennék a motorral, vagy ezredszer. Igazából az első métereknél olyan, mintha összelenénk nőve évek óta. Sorompó kinyílt, és irány a nagyvilág.